Sziasztok! Ebben a videóban szeretném elmondani, hogy milyen eszközök és módszerek segítettek abban, hogy fejlődjek magyarból. Először is, ahogy más videókban is mondtam, úgy kezdtem, hogy podcastokat hallgattam, miközben autóval jártam otthonról a munkahelyemre. Konkrétan megvettem néhány Hungarian 101 podcastot, amelyek lehetővé tették, hogy teljesen a nulláról induljak. Tehát a magyar ABC-től a magánhangzó harmónián, a kiejtésen, a nyelv alap struktúrájának megismerésen keresztül haladtam, és így tovább. Ez a folyamat körülbelül egy évig tartott, az abszolút beginner szintről indultam, az abszolút kezdő, úgymond. Nagyon passzívan hallgattam, és hónapról hónapra fokozatosan hosszaszoktam az alapmagyar mondatokhoz. Ezután mentem tovább a beginner szintre, kezdő. Honnan intermediate, az középső, majd lower advanced szintre, ez az alsó fejlett szint. Ahogy máskor is említettem, a magyarnak elég meredek a belépési küszöbe, mondjuk így, mert nagyjából egy évbe telt, mire egyáltalán elkezdett értelmet nyerni számomra a nyelv. A fejlődés viszont nem volt lineáris, inkább úgy mondanám, hogy annak a tudata, hogy tényleg haladok, csak később jött. Nem hirtelen, de semmiképp sem szépen egyenletesen, lineárisan. Szóval a Hungarian Pod 101 nagyon segített, tudomásom szerint ez az innovativelanguage.com nevű oldal része, ami egy olyan weboldal, ahol több nyelvet is lehet tanulni, nem csak a magyart. A podcastokat nagyjából 5-7 dollár egy hónap áron vettem, és az előfizetésem 2 évig volt érvényes. Időközben apránként rájöttem, hogy a vezetés közbeni gyakorlásom magában nem elég, valahogy a napi rutinom kívül is be kell vonnom az életembe a nyelvet. Ezért elkezdtem más videókat keresni YouTube-on, és még Patreonon is találtam érdekes anyagokat tanároktól. YouTube-on például Friderikus podcastokat hallgattam, amiket eleinte borzasztóan nehéznek éreztem. Felirat nélkül gyakorlatilag semmit nem értettem. Természetesen tudtam, hogy az a szint, amit Hungarian Pod 101-nak köszönhetően elértem, nem elég ahhoz, hogy anyanyelvi beszélőket könnyedén értsek. De elkezdtem olvasni is cikkeket, bejegyzéseket, amelyeket anyanyelvi magyarok írtak, és így szépen lassan javult a szövegértésem. Ezzel párhuzamosan átállítottam a számítógépem és a telefonom nyelvét magyarra, hogy akkor is magyar vegyen körül, amikor csak mást csinálom. Sőt, még a cégem által árult gépekhez tartozó használati útmutatókat is magyarul kezdtem el olvasni. Nem untatlak benneteket azzal, pontosan milyen gépek ezek, a csomagolás technika világához tartoznak. Természetesen azokat a magyar nyelvű útmutatókat olvastam, amelyek a magyar vevőknek szánt gépekhez tartoztak. Így 2 dolgot tanultam egyszerre. A munkámhoz kapcsolódó tartalmakat és a magyart. Egy másik dolog, amit nagyon hasznosak találok, az a ChatGPT használata. Eleinte, amikor kérdeztem valamiről, angolul fogalmaztam meg a kérdést, aztán megkértem, hogy fordítsa le természetes élő magyarra. Ezután visszakérdeztem bizonyos szavakra vagy szerkezetekre, amiket nem értettem, és így lépésről lépésre egyre több minden a helyére került. Később szóban is elkezdtem kérdezni, és beszélgetéseket folytattam ChatGPT-vel, hasonlóan ahhoz például, ahogy Friderikus tette az egyik legutóbbi podcastjében. Vonalban vagy-e, ChatGPT?
Igen, teljesen vonalban vagyok, és kész vagyok segíteni. Ha van bármi kérdésed, vagy témád, amiről szeretnél beszélni, csak nyugodtan mond. A kérdésem az lenne, hogy szerinted hogyan lehetne mielőbb eljutni az orosz-ukrán háború végéig, a megoldásig? De ehhez ne általános javaslatot tegyél, azt kérem, hanem stratégiai, illetve taktikai szempontból is konkrét válaszokat adjál. Tisztában vagyok vele, hogy ChatGPT-vel beszélgetni nem ugyanaz, mint valódi emberekkel kommunikálni, de úgy érzem, hogy rengeteget segít a fejlődésben, mivel hasznosnak és szórakoztatónak találom, ezért csinálom, még motivációt is ad. Természetesen, amit én csinálok, és ha hogyan csinálom, nem feltétlenül való mindenkinek. Én egyszerűen csak a saját tapasztalatomat osztom meg itt. Még egy dolgot szeretnénk hozzátenni. Hallgattam magyar zenét is, és tanultam a dalszövegeket. Emlékszem egy részletre a Ki lakik itt Beto Zsunkel könyve című számból, arra a részre, ami körülbelül így szól, és most sajnálom a rossz szavakért. 13 Budapest már 29 éve, ha hívnak a tesóket húzok le vidékre, a fegyverem már zsebembe stükkerbe téve, az életem a rap, a Beto Zsungel zeneje. Már csöpögnek a csajok, mint az olvadt pinak, mert olyan biteket alangbasztak a hóbanditak. Sokakban semmi erő, sorák átlagosak, minket meg ösztönök hajtanak, mint az állatokat. Ki lakik itt? A kannibalok a szomszédba, meg fürödtük az ödzsegek között a kondérba. Ártó szellemek lapulnak a fák között, meg a romok alatt kialtak a lyuk, csak az eltitül, aki gonosz maradt. Pörögnek a repek, a csapaton feldult, mint a fejenken megittunk volna rekesz Red Bullt. Csak egy egyetlen gyökér kell, akinek homlok a kong. Meg egy kis denivér szar, és kész van a koponya bong. Úgy gondolom, hogy nagyon rossz énekes vagyok, és az eredeti dal így szól. 13 Budapest már 29 éve, ha hívnak a tesók, egyből húzok le vidékre. A fegyverem a rimzsebembe stükkerbe téve, az életem a rap, a beton dzsungel zenéje. Már csöpögnek a csajok, mint az olvadt pinák, mert olyan beateket talán basztak a hóbanditák. Sokakban semmi erő, a soraik átlagosak, minket meg ösztönök hajtanak, mint az állatokat. Ki lakik itt? A kannibálok a szomszédba, meg fürödtök a zöldségek között a kondérba. Ártó szellemek lapulnak a fák között, meg a romok alatt. Kialtak a lyuk, csak az érte túl, aki gonosz maradt. Pörögnek a repek, a csapaton feldúl, mint a fejenként megittunk volna egy rekesz Red Bull. Csak egy agyatlan gyökér kell, akinek a homlok a kong, meg egy kis denevérszar, és kész van a koponya bong. Igen, nagyon rossz énekes vagyok, természetesen, de mit mondatnék? Egyszerűen szeretek új dolgokat kipróbálni, és nagyon szeretem magad a magyar tanulásának folyamatát. Még akkor is, ha néhány olyan ember van, aki ismer, talán azt gondolja, hogy nincs semmiféle jutalom abban, ha az ember ilyesmivel foglalkozik. Nem szeretem azt, hogy mindent valamilyen pénzben mérhető értékhez akarunk kötni. Én azt is hiszem, hogy az életben néha egyszerűen élveznünk kell azt, amit csinálunk, mert mi magunk adunk értelmet annak, amivel foglalkozunk. Szerintem már ennyi elég. Köszönöm, hogy meghallgattatok.